I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Sziasztok! Úgy döntöttem, hogy ma kétféle növényt is vetek. Az egyik egy teszt jelleggel, kipróbálok kétféle szamóca magot, hogy melyiknek milyen lesz az eredés, és melyik milyen gyümölcsöt terem. Azt tudni kell, hogy ha magról vetünk ilyen szamócát, akkor az nem lesz az igazi piacos fajta. Ezek ilyen körülbelül körömnyi méretű szamócákat fognak eredményezni, és viszont abból rengeteget. Egy ilyen zacskónyi mag körülbelül, hát az volt ráírva, hogy 350 szem magot eredményez, szóval arra készülhetünk, hogy nagyon-nagyon apró szemű, és igazából a tesztet úgy gondoltam, hogy úgy hajtjuk végre, hogy körülbelül megfelezem ezt a vetőtálcát, és az egyik felébe az egyiket vetem el, a másik felébe a másikat. Hát ez egy körülbelüli módszer. Meg kellene próbálni úgy elvetni, hogy jól szétszórva. Azt tudni kell, hogy ez a szamóca, ez nagyon-nagyon tápanyagigényes, nagyon-nagyon fényigényes, nagyon-nagyon melegigényes. És szerintem ez a mag mennyiség az egész cserépre elegendő lenne, de a teszt miatt most felezünk. Ezt nem aprózták el, mármint hogy nem raktak bele kisebb zacskót, emiatt ebből a nagy zacskóból fogom kiszórni, de szerintem ebbe is van kb. 350 mag, szóval ugyanolyan sűrűségű lesz a szamóca. Ha nagyon-nagyon szükséges, akkor későbbiekben természetesen ezt lehet majd egyelni. Kintre nem érdemes ültetni, mert nincs olyan hőmérséklet, ami jó lenne neki. Most annyit csinálok, hogy jó alaposan belenyomkodom a földbe, hogy minél jobban érintkezzen a talajjal. Kis palánta, azt kiszedjük meg. Nem szeretnénk bele semmilyen más zöldséget. És én nagyon-nagyon kicsit, körülbelül egy milliméter vagy 2 milliméter vastagságban, szóval én nagyon-nagyon picit megszórom homokkal, tényleg kb. 1 milliméter vastagon, és utána még ezt is egy kicsit rányomkodom, és az egyiket megjelölöm. Nem tudom hogyan, mondjuk ide fogom rakni ezt a zacskót, és ez a fajta lesz itt, a másik meg a másik. Ez ilyen teszt jelleggel használom. A locsolás nagyon-nagyon fontos, és hogy mindenképpen ajánlom ezt a spriccelőt, mert ezzel nem mossuk ki a növényt, a magukat a helyéről, és egész addig még meg nem jelenik a növény, addig javaslom, hogy csak ezzel, viszont ezzel rendszeresen, akár napjában többször is. Ezután napos, meleg helyre tesszük, mert mind a napot, mind a meleget nagyon szereti. Tudjátok, hogy én nagyon-nagyon szeretem az uborkát, és nagyon-nagyon szeretem ezt a saláta uborkát, amit szoktam vásárolni. Ez a Calimero F1-es típusú. Az zacskóba nem túl sok magot fogunk találni, hogyha meg is vesszük, viszont ez kárpótol minket, ez a mennyiségű uborka abba, hogy a termés mennyiségével kárpótol, mert 2 darab magot, ha elvetünk, akkor jó eséllyel hát az egész tavaszi szezonra megfelelő mennyiségű uborkát fogunk tudni termeszteni. Most az a célom, bevallom őszintén, nekem is ez egy kísérlet lesz, hogy most itt március elején elvetek az üvegházba néhány szem
magot, és hogy kíváncsi leszek, hogy egyrészt mennyi kell ki. Nem szoktam foglalkozni azzal, hogy most fektetve, állítva, vagy bárhogy vetem. Szépen csak belerakom ezt a 3 magot a gödörbe, és a gödröt megjelölöm, utána betemetem, és csak arra fogok figyelni, hogy megfelelően öntözzem az elkövetkezendő pár hétbe. Nagyon-nagyon fontos, hogy az uborka az nem bírja a fagyot, szóval ettől kezdve itt fagynak nem szabad lenni az üvegházba. Erre nagyon-nagyon oda kell figyelni. Természetesen lehet nagyon tudományosan csinálni, és a magokat felfelé állítva gyönyörűen el lehetne vetni az uborkákat, de úgy gondolom, hogy így is tökéletesen megfelel. Igazából természetesen a 3-3 szemből, amit most elvetettem, azért nem 2, mert ezért törekedtem egy kis biztonságra, mert, mint mondtam, nálam ez az első ilyen vetés az üvegházba. Szóval, hogy megnézem, hogy milyen uborkák kelnek ki, meg hogyan, meg miképp. Ez nekem is egy ilyen kísérlet saját magam számára, és bízok benne, hogyha most kikelnek az uborkák, akkor mindegyikből csak egy-egy darabot tartok meg, és szépen fel fogom majd őket futtatni. Ez a terv, azt meglátjuk, hogy sikerül. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!